Megérkezett a Crash on the Run-ba a Spyro is, ez itt a harmadik szezon. 4 hét és 4 napig fog ezt tartani, tehát ha minden igaz, akkor július 12-ig. Itt van egy új Bandicoot Pass, lehet trófákat és lépéseket gyűjteni Survival Run-okkal, szezonos bandákkal és küldetésekkel. Exkluzív jutalmak a Bandicoot Pass-ba és a csapat ranglétrán, lássuk. Itt van nekünk a Bandicoot Pass, a második tiernél 250 trófeánál feloldható Bianca Coco. Először a Year of the Dragon-be jelent meg, 2000-ben jelent meg az a játék. Aztán a következő jutalom a 10-es tiernél lesz, 3000 trófea, a Dragon Crash és a Spyro Biker Crash lesz itt, ez a két skin. Aztán a továbbiakban a 20-as tiernél 10000 trófea megszerzése után Cyrus Coco, és a 30-as legmagasabb tiernél 25000 trófeát kell ehhez összegyűjteni, Dark Spyro Coco és Spyro Crash lesz elérhető. Na, akkor vegyük is meg. 1790-be kerül, már is elérhető a Mission Board is. Itt lehet 140, 250 és 450 trófeákat gyűjteni. Spyro mondja, hogy Crash Coco, követtem Dark Spyro-t és Norkot ebbe a dimenzióba, de elpusztították a sárkányportát, meg kell javítanunk. Javítsuk is meg, csak nézzük a csapatunk, a 7. helyen áll, és megint itt van az Active Coots nevű csapat. Ott nézzük az első helyen 34, nézzük a jutalmat a leaderboard, egyrészt 11-től 50-ig már egy skint felold nekünk, hogyha ott végzünk, de az első, a második, a harmadik és 4-től 10-ig, tehát a top 10 mindkettő skint megadja, csak annyiban változik, hogy mennyi alkatrész és mennyi kristály, ez elég jó. Bentley Crash és a Sorceress Coco lesz majd a jutalom, úgy gondolom ezt meg tudjuk tartani ezt a helyet, de ha fentebb tudunk kerülni, akkor az még jobb lenne, mert több kristályt vihetünk haza, de az kinek meg lesznek így is úgy is. Survival Run-okba ott lesz a Berit és a Dynamite. Egyrésztem a 4 csatlóst, és akkor mehetünk Dark Spyro ellen. Ő az első heti szezonos boss, és ahogy írták a patchekbe, már Nestinor, Dr. Engine és Koala Kong lesznek a továbbiak. Hetente kell akkor figyelni a kompjútert, és akkor lehet majd tovább haladni. Más továbbhaladási lehetőséget nem tapasztaltam, viszont az előzetesben az upstream pályáról mutattak egy-két dolgot, emiatt úgy gondolom, hogy még ezen a szezonon belül lesz egy olyan frissítés, ami elhozza ezeket a várva vált dolgokat, hogy új drága köveket gyűjthetünk és haladhatunk az új épületek felé, az új pályán is. Én ezt gondolom, de egyelőre gyűjtsük össze azt a 25000 trófeát, amivel a Bandicoot Pass-t ki lehet maxolni. Természetesen a csapatot majd ugyanúgy fogom figyelni, a naponta 25 trófea minimum az jelenleg is él, attól függetlenül, hogy most már a skineket meg fogjuk kapni a top 10-be is, attól én még szeretném, hogyha minél magasabb helyet érnénk el, hogy minél több kristályt vigyünk haza mindegyik szezonba. Úgyhogy lehet figyelni a csapatnevet a keresőben, hogyha előbukik, akkor van szabad hely, hogyha nem, akkor nincsen, és a jelenlegi csapattagok pedig legyenek aktívak és teljesítsék a napi 25 trófea feltételt, hogy a csapatban maradjanak. Itt van nekünk Nitro Dark Spyro, ő érkezett ide, ő az szezonos első bosszunk, nagyon királyul néz ki, és arra vagyok kíváncsi, milyen támadásai lesznek. Oké, sávokat zár le, aztán küldi felénk a dobásomat is kiiktatta. Elég gyorsan teszi ezeket a támadásokat, azt veszem észre, és közben még a lángot is küldi előre, tehát szinte egyszerre több támadást is tehet, ezt veszem észre. Nem várakozik, hanem egyből támad utána, elég gyakorta. A minibosszoknál is hasonlót vettem észre, ott azt vettem észre, hogy hármas szintűek, és emellett elég gyakorta küldik a támadásokat, nem volt túl egyszerű. Lehet, hogy a nehezítést azt betették, amit mi szeretettel üdvözöltünk, amikor láttuk az Entropit a második szezonban. Azt szerintem mindenkinek nagyon tetszett az a boss fight, és emiatt lehet, hogy erősítették ezeket a boss harcokat. Minden esetre elég jól támadtam már eddig is, úgy gondolom, ezt a Spyro-t, de még mindig van élete, úgyhogy figyeljünk és koncentráljunk a támadásokra. Ezt a hármat látom, az egyik az, hogyha jön valami TNT-s vagy nitrós doboz, akkor azt elküldi felénk. Vannak ilyen bizonyos pontok, amiket lezár a sávon belül, illetve van egy olyan is, ami egy teljes sávot kitakar, ez az ilyen tűzokádás, csak hát ilyen lila szín.
színezetük. És ez a Nitro változata, az alapváltozata a Dark Spyro-nak, amit jelenleg győztünk le. Dobjuk rá, oda támadod még valamit közben, vagy nem tudom, de dobáljuk rá ezeket a fegyvereket, és ezzel győzzük le, és küldjük vissza. Ez volt az első szezonos boss, amit legyőztünk. Minden héten akkor találkozunk a következő videóval. És most már mindig új bossok lesznek, tehát hetente új bossok, ahogy írták a patchbe. Nestinor, Engine és Koalakong, ők az újak lesznek, és majd várjuk az új frissítést, az új tartalmakért, amik nem csak hetente érkeznek, hanem előre is lehet majd haladni, illetve a skineket majd be fogom még mutatni, úgyhogy találkozunk legközelebb.